Sziasztok! Közeleg a karácsony, ezért karácsonyfát fogunk készíteni fenyőfából. Persze nem a szokásos módon. Én már kivágtam mindent, de ne szaladjunk ennyire előre, kezdjük az elején. Ezt a feladatot körülbelül 10 évvel ezelőtt Hantos Zoltán találta ki. Én ezt egy kicsit most átdolgoztam, egyszerűsítettem rajta, hogy mindenki által könnyen elkészíthető legyen. Egyébként a 2019-es Szakmák Európa-bajnokságán ez egy gyakorló feladat volt az ács szakmában. A Szakmák Európa-bajnokságán mi is jártunk idén szeptemberben, erről készítettünk is videót. Nézzétek meg azt is, nagyon érdekes, beleláthattok, hogy milyen egy nemzetközi versenynek a színvonala. Igazából ezt egy kis karácsonyi feladatnak szánjuk, amit egy iskolában az ács vagy asztalos osztály közösen el tud készíteni karácsonyra. Vannak benne nehéz vágások, ezért azt gondolom, hogy egy nagyon jó ügyességi feladat tanulóknak. Külön méretezett tervek letölthetők a leírásban található linkről. Ezek alapján a karácsonyfa teljes mértékben elkészíthető, mivel minden elem be van rajta méretezve, kvázi konyhakész. Érdemes az azonos elemeket összefogatni egy szorítóval, és úgy felmérni rájuk a vágások helyét. Ez nagyban meggyorsítja a folyamatot. Hogyha berajzoljuk az oszlop tetejének vágásait a terveknek megfelelően, akkor amikor azokat kivágjuk, meg fogjuk kapni azt a csúcsos formát, ami a terveken is szerepel. Tehát le fogom vágni ezeket a síkokat mind a 4 sarkánál, és ebből fog összejönni a csúcs. Figyelj! I'm alone here on my island, floating in the sky. I'm high above the world I used to know, and I'm far from any danger, safe from any failure, guarded up and sheltered. Hogyha egyedül csináljuk, érdemes a kimunkálás lépéseit gépiesíteni, körfűrésszel, marógéppel dolgozni, mert kézzel azért elég sokáig tart, sok elem van. Ha valaki egyedül állna neki, akkor egy hétvége alatt azért le lehet ezt tudni. Az észrefákra és a többi elemre is érdemes rájelölni, hogy hol csatlakozik hozzájuk a másik. Így előre összecsavarozhatók, és biztos, hogy jó szögben fognak állni. Az összeszerelést az alsó ágakkal kezdjük, mert ezek függőbe fogják állítani az oszlopunkat. Már előre följelöltem, hogy hova kell érkezni a különböző elemeknek, így ez megkönnyíti az összeállítást.
Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a rövid videót, remélem tetszett. Hogyha elkészítitek a makettot, akkor küldjétek el nekünk a fotóját, remélem minél több ilyet fogunk látni. Hogyha tetszett a makettozás, és 20 év alattiak vagytok, akkor jelentkezzetek az Ács Mentor programba. Mi mindenkit szívesen várunk, és örülünk, hogyha együtt tanulhatunk. Ennyi lett volna a videó, mindenkinek áldott, békés karácsonyi ünnepeket kívánok. Sziasztok!